tapasz vagy binder? Melyiket jobb használni, illetve melyik éri meg jobban? Erről lesz szó ebben a videóban. Vágjunk is bele! Sziasztok srácok! Üdvözöllek titeket a videóban! Ahogy már a címből is láthattátok, ebben a videóban a tapaszról és a binderről lesz szó, illetve ezeknek a jellemzőiről, pozitív és negatív tulajdonságairól, felhasználásáról, meg lesz egy kis unboxing része is a videónak. Szóval azt már biztosan tudjátok, hogy van többféle módszer, amit lehet alkalmazni, de melyik éri meg jobban? Írd meg lent kommentbe, hogy szerinted melyik a jobb. Ne felejtsd el lájkolni a videót. Először a binderrel kezdeném, mert igazából ez van kéznél. Ezt már mutattam igazából egy előző videómban. Ez egy ilyen kis gumis cucc, így néz ki. Ez már egy elég ócska darab. Ez egy újabb, szóval van belőle több szín, több méret. Ezek GC2B binderek. Összeszedtem róluk 9 negatív, illetve 5 pozitív érvet, hogy miért, vagy éppen miért ne ezt válasszátok. Először kezdem a negatívval. Drága, ami azt jelenti, hogy körülbelül 19 000 forint szállítással együtt. Lassan jön meg, jobb esetben néhány hét, rosszabb esetben akár egy hónapig megérkezik. Elveszhet. Esetemben meg is történt igazából 3 alkalommal is. Mondjuk küldtek utána újat, szóval igazából rendesek voltak, de így még többet kellett várakozni. Kényelmetlen, egészségtelen, hátfájást okoz. Mivel van rajtad egy plusz réteg, ezért nagyon meleg. Kilátszik, hogyha nem elég kis nyakú a póló, tehát így szóval nem jó. És a 9., hogy igazából annyira nem kapsz benne levegőt. Hogyha mondjuk edzéshez szeretnéd használni, akkor az elég szívás. Vagy ha egész nap rajtad van, akkor is elég kényelmetlen. De akkor most mondom az egy pozitívumot, amit összeszedtem. Elég jól használ. Van többféle színben, például fekete, fehér, szürke, bőrszínű, többféle bőrszínű, tudom én, piros, lila, szivárványos, azt hiszem, hogy már transz zászló színekben is megtalálható, ilyesmi. Gyorsan fel lehet venni, segít túlélni, és az 5. az, hogy nekem nyáron meg lesz a műtétem, hogyha minden jól megy, szóval reméljük, hogy nyáron meg lesz a műtétem, és akkor el fogok adni, vagy ajándékozni 6 darab bindert. Szóval, hogyha szeretnél te lenni az, aki megkap közülük egyet, akkor mindenképp iratkozz fel a csatornára ott lent, és írd meg lent kommentbe azt a szót, hogy binder. És ne felejtsd el lájkolni a videót. Szóval igazából, ha követed a YouTube csatornámat, akkor majd nyáron megtudod a részleteket, és lehet, hogy te leszel az egyik szerencsés, aki kap egy olcsó bindert. Ezeken kívül egyébként van még többfajta binder is. Az egyik, ez az Underworks binder. Ezeket majd belinkelem a leírásban, szóval ott megtaláljátok, hogyha ilyeneket szeretnétek vásárolni. Ezek körülbelül 15-17 000 forintba kerülnek. Sajnos nem tudtam megnézni, hogy szállítással együtt mennyi, de maga a binder az olyan 11 000 forint jelenleg. És mivel nem tudtam megnézni a szállítás részleteit, ezért azt sem tudom pontosan megmondani, hogy mennyi idő alatt érkezik meg. Nekem ilyenem nincsen, szóval én ezt nem próbáltam, erről nem tudom elmondani, hogy elég jól használ-e, vagy kevésbé. Amit hallottam róla igazából az, hogy annyira nem kényelmes, mint ezek a binderek, mert hogy itt ilyen oldalsó varrás nincsen rajta, és azért jobban vág, vagy nem tudom. Illetve annyira nem szoros, mert hogy ennek ez az első része igazából, ez nem gumis, csak ez a hátsó része. Fun fact. Az meg talán az egész gumis, vagy valami ilyesmi, mindegy, nem tudom, tényleg nem volt nekem ilyenem, de elméletileg kicsit kevésbé szoros, ami amúgy jó is lehet, csak akkor annyira nem használ. Na mindegy. És vannak még ezek a no-name binderek, sajnos olyannal is találkoztam. Igazából csak ennyi maradt meg belőle. Ez a kis cetli, szóval, hogyha ez alapján meg tudom találni, hogy mi is volt ez tulajdonképpen, akkor majd teszek ide egy képet valahová, és akkor majd itt láthatjátok, hogy is nézett ki igazából. Mindenképpen óvakodjatok az ilyen interneten lévő pár ezer forintért megvásárolható binderektől, mert nem jó, fájdalmas, nagyon szörnyű eredményt kapsz, hogyha felveszed, szóval tényleg ritka, undorítóan néz ki.
csak ne vegyétek meg. Nem működik jól, pénzkidobás az egész, sőt még akár nem tudom, valamilyen betegségetek is lehet tőle, hogyha nem tudom, eltöri a bordáitokat, vagy akármi, szóval azt nem éri meg semmiképp, véletlenül se. És akkor most áttérnék a Trans Tape-re, egy ilyen cucc, illetve ez az egyik fajta, mert több fajta is van belőle. És ez a kis csomag, ami nemrég jött meg, ez a másik, és ezt fogjuk ebben a videóban unboxingolni. Illetve vettem még egy ilyen kineziológiai tapaszt, hogy azt is csekkoljuk, hogy igazából miben tér el ez a Trans Tape ettől a sima tapasztól, azon kívül, hogy ez bőrszínű, ez meg fekete. Bementem a boltba, és konkrétan volt vagy 20 darab rózsaszín, meg egy fekete. És ennyi. Ez már biztosan előny ennek, mert ez bőrszínű, szóval nem fog annyira elütni, fel tudsz venni fehér pólót vele, meg minden, ezzel meg biztos, hogy nem. Összegyűjtöttem ezekről is előnyöket és hátrányokat. 7 hét jött össze mind a kettőből, és itt is most a hátrányokkal kezdeném. Ha felrakod, akkor egy idő után viszketni fog. Mindenkinek. Ha vakarod, akkor sebes lesz a bőröd. Ami fáj. Levenni is fáj, főleg akkor, hogyha sebes alatt a bőröd. Akkor nagyon fáj. Ott marad a ragasztó, amikor leveszed. Mert mondjuk nem az első nap rögtön leveszed, hanem vársz vele 2 napot. Akkor ilyen kis cuki ragasztócsíkok lesznek a bőrödön, így oldalt végig, és azt úgy szenvedheted le magadról, ami igazából nem fáj, meg semmi, csak... Anya kérdezi, hogy... Szóval, nem tudom már hol tartottam, de semmi baj. Szóval, hogy ott van a ragasztó. Na mindegy, de ez annyira nem nagy hátrány. Nem igazán lehet benne zuhanyozni. Ha lezuhanyzol benne egy rendesen, akkor kurva nehezen szárad meg. Én, amikor zuhanyoztam benne, akkor körülbelül fél órán át hajszárítóztam, és még mindig vizes volt. Nem tudom, hogy ez miből van, de hogy nem szárad meg, azt tuti. Sokáig tart felrakni. Amíg egy binder csak így magadra húzol, addig ezt fogod, kiszámolod szépen a kis vonalaknál, hogy amúgy mennyire van szükséged, levágod, de levágod a következőt, meg a következőt, szóval, hogy majd utána fogod, és így felszenveled magadra, és hogyha összeragad, akkor szedheted le, és dobhatod ki a francba. De mindegy, szeretjük a tépet. Ez is elég drága. Eléggé. Nagyon. Minden drága. Ami egészen pontosan azt jelenti, hogy ez a drágaság itt, ami most jött, 15 000 forint volt, ez pedig, ezt igazából egy tök jó sráctól kaptam, szóval, hogyha nézed ezt a videót, akkor ezúttal is megköszönöm tényleg, mert szuper vagy, köszönöm, mert amúgy tök jó volt, és használt, bár elég balfaszul sikerült először felraknom, de amúgy köszi, jó volt, tényleg, segített. 13-14 000 forint körül lehet, itt sem tudtam megnézni, hogy mennyibe kerül a szállítás, mert szar volt az oldal, és regisztrálni kellett, de nem engedett. Na mindegy. Ez pedig, ezt kérlek, 1600 forint volt a DM-ben. Tehát akkor bontsuk ki ezt a csomagot, meg próbáljuk ki ezt. Come on! Szóval, akkor gyorsan meg is mutatom, mi van ebben a csomagban. Egyébként ez most kifejezetten szépen érkezett. Volt már olyan, hogy gyakorlatilag laposra volt taposva az egész. Aha, jó, visszavonom. Mégsem érkezett annyira szépen. Trans FTM Binder for Chest Binding 2-pack. Ez a lényeg itt nekünk. Így gyorsan felhívnám arra a figyelmet, hogy egyébként nem csak ezt árulják az Amazonon, mert hogy ezt az Amazonról vettem, ha még esetleg nem említettem volna. Szóval, hogy árulnak ilyet is, ami sokkal kisebb, mint ez a doboz, ugyanis ez konkrétan így ennek a fele. Na most a képen rohadtul nem látszik, mert ugyanolyan a 2 doboz. Fehér háttérrel, meg minden. De ebbe a kicsibe, ebbe csak egy darab ilyen kis guriga van. Míg ebbe a nagyba, ebbe 2 is. És akkor ez így be van csomagolva, meg minden. Feltépjük szépen, ha tudom. Így, ez se kell. És akkor ezen ilyen kis kockák vannak, és az alapján le lehet vágni. Nézzük is meg, hogy milyen ez a kis kineziológiai tapaszunk. Ez csodálatos volt. Így elméletileg már ki is tudom nyitni, gyakorlatilag rohadtul nem. Na, fasza. Nyitj már ki!
Na, sikerült. Szuper. Ó, van ebbe leírás is, Na, na. Aha. Aha. Nagyon profi. Szóval kinyitjuk szépen. 5 cm-szer 5 méteres ez a cucc. Én el is tudom szedni róla a ragasztót, ez úgy bele van ragadva. Na és ezen ilyen zseniális kockák vannak. Szóval ez alapján nem fogom tudni nagyon eldönteni, hogy itt csináltam eddig. De most ezt megpróbálom valahogy magamra applikálni. És akkor meglátjuk, hogy mi az eredmény. Azt még megmutatom nektek, hogy amúgy úgy szoktam felrakni. Szóval, hogy 4 ilyen kis kockát számolok le, és abból teszek fel egy oldalra 2. Szóval összesen egy oldalra 8 kocka jut. És levágok még 2 darabot, és azt így félbevágom. Szóval ilyen ekkora darabokra vágom fel igazából az egészet. Először is úgy kezdem, hogy ezt így széttépjük. Ezt itt felhajtjuk. Nagyon jó, és ezt a felét így minél közelebb a széléhez hajtom fel. Ez egy kis darab WC papír. Most ebből levágok egy kockát, illetve 2, ami azért fog nekünk kelleni, hogy ez ne tapadjon mindennek neki, mert az fájdalmas dolog. És akkor fogom, és ahol itt nagyon a széléhez tettem ezt a felhajtást, oda hozzáragasztom. És ebből csinálok még egyet. Most, hogy ezekkel meg vagyok, ezt fogom felrakni először. Ugye ez lesz az egyik oldalt, és ez meg így a másik oldalt. Ezt a következő darabot valahol itt az egyik oldalánál eltépen. Ezt felhajtom. Ezt pedig úgy, ahogy van, szépen leveszem úgy, hogy ne ragadjon össze a cucc. És fogom, és felrakom alulra. Majd a másodikat is ugyanígy eltépem itt az egyik széléhez közel. Felhajtom, ameddig kell, és ezt pedig leszedem, úgy, hogy ne tapadjon össze. És felrakom felülre. Ugyanezt megcsinálom a másik oldallal is. Hát srácok, most őszinte leszek veletek, igazából sokan írták nekem Facebookon azt, hogy valami ilyesmit használnak, de ez most így első érzésre, hát ez kurva szar. Sokkal jobban kinyúlik, mint a másik, mint azok ott. És hú, hát ez már most viszket. Konkrétan még csak éppen, hogy felraktam, de már most viszket. Na mindegy, azért magamra dobok egy pólót, hogy megnézzük, hogy is néz ez ki igazából. Igazából annyira nem is vészes, szóval, hogy működik igazából, amennyire kell. Viszont hát eléggé tapad rá a póló, szóval jobban tapad rá, mint a rendes tépere. Mint hogy ez a rendes, szóval mindegy, értitek. De aztán nem mindenféleképpen hátrány, hogyha egy fehér pólót veszek fel, akkor azért ez kilátszik. Erről a fajtáról még elmondanám azt, hogy ugye ez úgy lett kitalálva, hogy fogod és így felragasztod. Én meg igazából 2 külön darabot szoktam, ami nekem amúgy tökre bevált, mert ezt szerintem sokkal nehezebb felrakni, mert hogy amikor felragasztod és meghúzod, akkor összegyűrődik a picsába az egész. És konkrétan csak egy ilyen gyűrött cafat lóg a végén, mire oda jutnál, hogy ott is azt úgy rátapasszad. Még egy ilyen kis vékony cuccot így egyszerűen meg tud húzni, és akkor rá tud ragasztani. Ezt meg, hát ezt nem. Szóval igazából, hogyha gyakorlod, akkor ez is ugyanúgy működik. Hogyha például strandra akarsz menni vele, akkor ezt jobban ajánlom. Tudom, hogy kér meg valakit, hogy segítsen felrakni, és akkor fasza.
mert amúgy sokkal normálisabban néz ki, szóval kevésbé cringe, hogyha valaki így rád néz, és akkor így nézi, hogy mi a faszom az a sok csík rajtad ott. Eznek csak így nagyon tapasztalsz cső. Tehát ebből a szempontból ez amúgy jobb. Ezt meg, amit most felraktam, ezt igazából nem ajánlom, mert annyira nem jó szerintem. Igazából így érzésre se, meg látványra se, levenni nem tudom milyen. Szerintem ezt is fáj levenni, az összes többit. A conclusion az annyi, hogy a tapaszt azt jobban ajánlom, de amit én ajánlok, ez a fajta, és ebből a kettőből is ez, mert ez a drágaság 11 000 forint volt, még ez 15. És ebben dupla annyi van. Én megmutattam, hogy én hogy rakom fel, ez így elég biztos, napokig rajta marad. Hogyha le is jön egy kis része, akkor én azt le szoktam vágni igazából, hogy ne himbálódzon ott. Még egyszer mondom, hogy ezeket a bindereket, van belőle egyébként 2 bőrszínű, 2 fekete és 2 szürke. Ezek MS méretek egyébként, bár ezeket, amik így kicsit kinyúltak, ezeket valószínűleg ingyen fogom odaadományozni valakinek, akinek nagyon szüksége van rá. Kommentbe írd le, hogy a szükséged van rá mindenképpen, mert akkor felveszem bele a kapcsolatot, és megtárgyaljuk, hogy milyen úton, módon juthat el ez hozzád. Persze csak a nyáron valamikor. Szóval, hogy minden színből igazából 2 van, ezt nyugodtan fölvehetett fehér póló alá, mert nem látszik ki, többi meg igen. A fekete, meg a szürke, ez a 4 darab, ez szinte új, néhányszor volt csak rajtam, nem igazán használom őket. Mindenképp dobj egy lájkot a videóra, hogyha tetszett, és írd meg kommentben, hogyha szükséged lenne igazából akármelyik termékre be tudom szerezni neked, tudok segíteni benne, de lent van a link, meg tudod találni a neten. Iratkozz fel a csatornámra a további videókért, mert lesz még sok. Kicsit lett a nap is, remélem tetszett, ha nem, akkor így jártál. Az időjárásnak biztosan tetszett, mert már a nap is kisütött, és na jó, mindegy. A következő videóban találkozunk. Hello, hello!